elfogadjuk Tomislav Szivics kihívását, örömmel teszünk neki eleget. Én külön örülök, hogy nem felejtett el, és sok sikert kívánok neki a Diózsőre. Az én kihívottaim lennének Tarsó Csaba, a Győri Eto FC elnöke, dr. Már Róbert, a Győri Eto FC labdarúgó csapatának orvosa, és dr. Borbély Zoltán, a MLS volt sajtófőnöke. Az én jelöltjeim pedig Ambros Martin, Kelecsényi Ernő és Görög Zita. A fejedre? Fejedre? Mehet? Mehet. Készülj! Majd szállít fel benne az öltözőbe.